Sziasztok! Itt Barbie, és ebben a videóban meg fogom mutatni, hogy miket kaptam születésnapomra. Elsőnek is szerintem kezdjük a lufikkal, mert a húgom mindjárt fekszik, és inkább meg kéne mutatni, mert utána meg nem mehetek be. Igen. Nyuszi. Igen. Kaparátorkom. Kaptam ezt héliumos lufit, 13 van, csak már leengedett. Akkor van egy ilyen flamingós, meg van egy ilyen unikornisos, és ide van írva, mint látjátok, Happy Birthday. Szóval igen, és akkor most mutatom a többit. Luca, menj anyához, jó? És itt a kis húgom. Menjünk ki anyához, jó? Elnézést, hogy mindenki itt sirok-forog, csak nem bírja lefektetni a fogamat. Na igen. És akkor most, mutatom is a többit. Elnézést, csak iszok teljes kávét. Ugye előbb sminkeltem magam, és ez a iszol belőle is. Jó, majd letakarítom. Na szóval gyerekek, kezdjük is el. Mivel már a Luffy-nél járunk, igazából ilyen a kis tarisznyája. Van 2 Luffy, és akkor még az a 3 így hozzá volt kötve, és akkor ilyen kicsi cukiba volt beletéve. Kezdjük is az egyikkel. Csak már nagyon leengedett. Most bírtam eljutni, hogy ezeket csináljam meg. Ezt a videót. Na, szóval igen, nekem ilyen Luffy-kat kaptam. Igazából mindegyik nagyon-nagyon-nagyon tetszik, de ezek a kincsek nekem itt. Jaj! Ezek a kincsek itt. Ezzel nekem úgy van, hogy elsőnek ez a flamingós tetszik. Ez az első. Aztán ez a második. A harmadik az a flamingó, ami arany. A negyedik az unikornis, és az ötödik a 13. Ugye 13 is szedtem. És akkor igazából nálam 2 barátom volt itt. Az egyik barátnőm, és az egyik haverom, fiú. De ugye nem vagyunk együtt, tehát ő csak barátom. Na és akkor igazából kezdjük is el. Kaptam egy ilyen intelligens gyurmát, amit én készíthettem el, de ezt már láttátok is az egyik videómban, hiszen veletek készítettem el. Azóta megcsináltam több színeket, de aki még esetleg nem látta, majd kibontom, és akkor megmutatom majd a színeket. Intelligens gyurma. Akkor a második ajándék, amit kaptam a mamámtól, az egy csoki bombon. Ugyancsak a mamámtól kaptam egy esernyőt, ami átlátszó, és mindjárt meg is mutatom. Hogy milyen. Ugyancsak ez ilyen, és akkor itt van 2 ilyen cuki kutyus, és igazából ez ilyen ez az esernyő, tehát hogyha mint nagyon esik az eső, akkor ugye az idejön is, mert van ugye ez a régi módi esernyő, ami csak úgymond a fejedet véd, és itt bejön, de viszont ez meg ilyen, hogy nem esik be a fejedhez, szóval ez nagyon király, ennek nagyon örültem, tiszta szívembe. Jó, akkor a Luffy-t ezt ide át is teszem. Ugye? A következő ajándék, ezt kitől is kaptam. Igazából ez vagy a keresztényünkámtól, vagy a családtól, anyukámtól, ugye. Azért, mert a keresztényünkám Svájcban lakik, és ugye amire elküldi, meg minden, szóval nem bírtam volna személyesen átadni, ez ilyen fuló. Kaptam egy ilyen, ez a szethez, ilyen nadrágot, egy ilyen rózsaszín nadrágot, ilyen cuki.
meg ezt a nadrágot. Hát igazából most nem akarok annyira közel menni, mert akkor fel is jelenthettek, viszont akkor így oldalról mutatom, hogy mindenféle szemüveg, görkorcsolya, nyaluk, minden van rajta. Viszont a másik barátnőmtől, a Petrától kaptam egy ilyen ékszertartót, vannak gyertyák is, és van egy ilyen fak, amit ki lehet húzni, és akkor ide be lehet tenni az ilyen apró gyűrűket, vagy ilyen nagyon hosszút. És ide van írva nekem, nem tudom, hogy látjátok-e, szeretettel Petrától Barbinak, szívecske. Szóval ennek nagyon örültem. Már itt tartunk, hogy a barátnőmtől mit kaptam, akkor már a haveromtól kaptam egy gumicukrot, hiszen igazából már nagyon régen szóltam, csak így el is lett így felejtve, majd így a szülinapom, és csak egy gumicukrot gyors lehozott, mert ő ugye már úgy tervezte, hogy megy a barátjához. Csak mivel szóltam neki, hogy ma van a szülinapom, és jöjjön már le, mert ugye igazság szerint nekem ugye volt egy barátom, ugye, akivel jártam, és ugye vele már szakítottam, és úgy volt, hogy AK-26-as pólót kapok, mert nagyon szerettem az AK-t, és hát nem kaptam, mert ha Márknak hamarabb szóltam volna, hogy szülinapom van, akkor igazából megbírta volna rendelni. De viszont a Márk, aki követi, Storia az a neve, igen, és ő a haverom, szóval mert igazából úgy lakunk, hogy ugye mi itt a Rejlén lakunk, az 5-en, ő meg a 9-en, szóval így minden nap találkozunk, és nagyon jó, nem ülök le. Akkor a keresztanyukámtól kaptam ilyen szandált, itt a pár is. Anyukám vett nekem egy szandált, de kiderült, hogy kicsi lett. Visszacserélte egy 9-esre, aminek már bő volt a, tudjátok, itt, meg itt a széle, és ezért egy papucsot választottam helyette, és már én mentem el vele. Szerintem ez nem is azért tetszik, mert gumi és fekete, hanem a talpa. Lyukacsos, és tök jó. És mint magas sarkúban mennék, de igazából nem is azért, mert olyan hangja van, mint egy magas sarkúnak, hanem nagyon tetszik a hátulja, meg az eleje is, és még az, hogy itt nem gumi, hanem bárs anyagú. Hát akkor igazából most már itt csak így nagyobb ajándékokat látok, hát akkor kitalálja ki, hogy ez mi lehet. JBL Go 2, ez egy hangszóró és szürke színű. Ez a bekapcsoló hangja. YouTube keresésem. Most kapcsoljuk is ki. Na. És itt pedig ide, ahol van egy ilyen pici, ott van a hangszórója, tehát én, hogyha most be lenne kapcsolva és bele beszélnek, akkor ilyen neki a hangom. Itt van a füles, tehát hogyha mondjuk nyilvános helyen vagy, és mondjuk buszon, és csak ezt hoztad magaddal, meg barátodtól kérsz egy fejhallgatót, hallgatni akarod a zenét, és akkor például odaadja, és akkor ezen keresztül bírod hallgatni, itt összent van a töltője, és akkor még okos vagyok, mert el is hoztam a töltőjét, ami igazából ilyen picurka, ezért még ide is két oldalra fel van nyomtatva, meg ide is, ezért ugye eredeti. Szóval igazából nekem egy olyan cuccom nincsen hamis, szóval én utalom a hamis cuccokat. Jó, akkor ez is megvan. Akkor van egy ilyen, na kitalálja, készül nem senki, igazából, vagy nem tudom. Vízálló óra. Decathlonos, igazából ez nekem nagyon tetszik, itt méri az órát, és menjünk melyik
itt mutatja, hogy hanyadika van. És igazából most a fény miatt nem látszik, de ha sötét van, akkor például világít is. Nem tudom, mennyire látjátok, most így ki kellett tekerednem. De jó. És akkor egy utolsó ajándék, aztán nézhetjük az intelligens gyurmát, aztán el is köszönök tőletek. Ez ugyancsak egy JBL. Na jó, nem takarom el. Ez egy JBL fejhallgató. És hát igen. Ezt amikor így megkaptam, legutoljára bontottam ki, és így anya, mondtam nektek, mi az utolsó ajándék volt, és gondoltam, hogy már nem fejhallgatót kapok, és mondom, anya, mondtam nektek, hogy szeretnék egy fejhallgatót. És így anya azt mondja, hát, bocsi, de most más vettünk, és így erre kibontom, és mondom, így ledermettem, és ezt mondom, komoly most, és úristen, nagyon örültem, és még egy ajándékot nem hoztam át, basszus. Na jó, mindegy, és igazából itt a fejhallgatóm. Itt van az állító gombja, hogy meg lehessen állítani itt alul. Ez még ilyen igazából a régi mód ilyen dugaszos, de igazából mindegyik telefonhoz van ilyen dugasz. Fel van írva. Meg itt is van. Meg itt is. És igazából az azért jó, mert hogyha, tehát ezt ki lehet így jó húzni. Vannak ilyen látjátok, és akkor úgy, és akkor ez így is. Ki lehet így fordítani. Vagy igazából meg lehet még igazából úgy szoktam összeállítani, hogy így mind a kettőt így ilyen picibe. Így körbe tekerem. Akkor így. Szóval annak nagyon örültem. Köszi anya és apám, mert ők is szoknak nézni a YouTube-ot. Szóval nagyon köszönöm. És igazából egy labdát elfelejtettem. Jó, ki is mondtam. Egy ajándékot így igazából elfelejtettem elhozni. Igazából a papáéktól is kaptam még olyan ajándékot, csak ugye hát most ezt nem akarom elővenni, mert ugye az pénz. Jövő héten lesz foci táborom, KLC-be. Aki nézi a videót és még szeretné jelentkezni, van hely, szóval én ott leszek, és ti is gyertek. Nem olyan sok, 20 alatt van. Jó, elárulom 15 000. És igazából ez olcsó, egy foci tábor, és nem is kell kaját vinni, meg minden. Szóval én nagyon örültem. Mit mondjak? Igazából mindennek nagyon örülök. Valamit még akartam csak. Ja, igen. Kaptam egy labdát, mert ugye kértem apukámtól. Igazából én nem olyan labdára számítottam. Hát én apával megbeszéltem, meg ki is néztük, hogy mit vegyen nekem szülinapomra, és igazából azt néztük ki, hogy a Decathlonban van egy Nike labda. Ez a 1, 2, 3, 4, 5, ez a 6 szög, és ilyen 6 szögök vannak rajta, és hogy egy hálót is kapjak hozzá, mert akkor nem kell kézbe vinni, nem kell táskába, hanem ugye abba a hálóba csak beleteszem, és akkor bírom rugdosni, hát erre föl nem azt kaptam, és azért egy kicsit szarul esett, de viszont kaptam egy Adidas labdát, ami nagyon-nagyon tetszik, és megígértem a szüleimnek, hogy táborig nem fogom használni, igazából már mindjárt itt a tábor, szóval hétfőtől kezdődik, nagyon várom, és még lehet jelentkezni, szóval lányok, fiúk, akárki jöjjön a táborba, ez a harmadik turnus, én csak a harmadik turnusba bírtam elmenni, mert addig mindig volt programom, például hétfőtől szerdáig, ezen a héten volt karate táborom, szóval nagyon jó volt, de foci táborban még lehet jelentkezni, írd be azt, hogy KLC foci tábor, ott hívjátok föl a számot, és harmadik turnusba gyertek, aki szeretne engem látni. Na puszi, sziasztok!